Na vajon milyen lenne a Minecraft, ha realisztikus lenne? A mai napon ezt megnézzük 130 darab moddal. 130 darab mod. Szóval nézzük meg, hogy vajon mivel realisztikusabb, mint a sima MC, a realisztikus MC. Szóval eddig amúgy már nagyon tetszik ez nekem. Ez a betűtype, betűtípus, bár eddig annyira nem hasonlít a valóságra. A valóságban szerintem nem lehet világot generálni. LOL. Szóval, de ez a betűtípus, ez nekem nagyon tetszik. Tehát ezt nézzétek. Azzal ne foglalkozzatok, hogy az egerem az egy macska. Erre van egy külön program. My god. Nézzük, még kifagyhat a játék. Na mi lesz, nem? Talán nem fagy ki, de loading terrain. Mi ez a szél? Ja, rossz az egész szélvérs. Uram, atyám! Azt, ahogy néz ez ki! Nagyon szép. Te jó Isten! Hát Verity nem néz ki ilyen szépen. Uram, atyám, milyen fa van! Még az inventory az is jó. A zajok mondjuk eléggé idegesítőek. Zajok mondjuk eléggé idegesítőek, szóval azok. De a hangok is nagyon jók. Na meg ez a fa. Uram, atyám. Ez valami csodálatos. Ha kivágom, legalább kiesik. Kiesik a... Mondjuk kicsit laggol, de... Uram, atyám, jó, megöltem a gépet. Akáciafa. De ez is olyan jól néz ki. Mondjuk... Sokat nem látok belőle, mert tényleg laggolok nagyon. De uram, atyám, ez az akáciafa. Még szépen azért nem néz ki, de... Hát nyilván... Még nem mondom, hogy ez összebből néz ki, mint az eredeti játékban. De a természetben sem feltétlenül minden dolog szép. Most megnézel egy axolotölt a Minecraftba. Cuki. De megnézel egy axolotölt a valóságba. Amúgy tényleg milyen az axolotöl? Egy axolotöl a valóságban úgy néz ki, mint hányás. De aranyos! Na ebből kell, ebből, ha kifagy a gép még akkor is. Uram, atyám, te a betűtípus az milyen jó. Hogy néznek ezek ki, igaz? Nagyon aranyosak. Te jó Isten, akáciafalogot még lerakhat. Milyen lehet a bánya? Várjál, előveszek egy fák... Nem, akkor torcs. Ja, mert angolon van a játék. Tehát az olyan kivilágítja a barlangot, mondjuk most lejövök. Jó, de hogy beszűrődik a fény? És előveszek, igen, az világít a kezembe a fákja. Mi? Milyen animációja van? Az te komoly. A víz az de hát olyan, mint a valóságban. Ilyen átlátszó. Glow squidek. Bagos az egész játék. Ez egy horror modba is elmenne, mert tényleg nem lehet látni úgysem. Ez mi? Ezek nem tudom, hogy mi. Magma? Jó, hogy van magma! Nem tudom, biztos a valóságban is, akkor ez a láva. Azt látni akarom. Lol. Segítség. Miért van amúgy ekkora izén? Nagyon messze kizoomol. Lehet a... Nem lehet. Amúgy kiszabadulhatnék végre a lávából mondjuk. Miért repülök ilyen gyorsan? Ez mi? Blackstone. Miért van Blackstone? Amúgy fákják azok is így bugolnak, na mindegy. Nem bírja el a gép ezt a hajtást. Több mint 30 FPS-en van. Ilyen 45. Néha csak úgy random 10.
Hát, ja, alapból vagy ilyen 100-nak kéne lennie. Milyen shader van benne? Hallod, ez shadermentes. Nincsen benne shader! Milyen texture pack-ek vannak benne? Resource packs? Ja, hát gondolom ettől ilyen realisztikus. Várja, hogyha kiveszem mindet, akkor egyáltalán nem lesz realisztikus a Minecraft, igaz? Ezt megnézem. Feltéve a betölt még máma. Mert egy vágás jó, akkor nem? S hallod, még így is jól néz ki a játék. Gondolom így is kicsikét azért több FPS. Nem. Hallod, a texture pack-eknek itt értelme sincsen. Ja, de ezek adják mindennek a textúráját mondjuk. Jó, hát ennek a modpacknek textúra pack-ek nélkül, ahogy látom, tényleg semmi értelme. Mondjuk... Ja, így nem olyan realisztikus, de mondjuk tegyük fel. Ez így vagy. Ez is már realisztikus, de hogyha megfogom és berakok ezeket nem. Úgy mindent is. Akkor, na akkor leszek kíváncsi, hogy mennyi a változás. De mennyire fog ez változni? Azért, mert egy texture pack-et beraktam. Mondjuk, ahogy látom, eddig nem akar nagyon elindulni a játék. Jó. Azonnal észlelhető a változás. Hol vagyok? Ja, a spectator módban vagyok. Azonnal észlelhető a változás. Még eléggé rondán néz ki, de... Gránit. Tudjátok, hogy képzelem ezt a betűtípust? Ilyen nem hasonló betűtípus van a izében? Azt hiszem hasonló betűtípus van a izében is a... Nem tudom milyenek a modnak a neve. Az a Fear the Dark. Az a leírása a modnak, az nevét azt nem tudom. Cryptid. Ja, Cryptidbe. Cryptidbe vannak hasonló izék. Betűtípusok. Még a Cryptid az nem laggol ennyire, ez nagyon laggos, de hát, hogy most min állok? Aki megtippeli... Oh. Ezek szerint főn. Hát írjátok le a komment szekcióba. Majd leírhatjátok a komment szekcióba, ha lesz komment szekció, hogy mi a véleményetek. De ezek a cherry fák, ezek marha jól néznek amúgy. Uram, atyám! Hallod? Ez realisztikusabb, mint a valóságban. Mondjuk az annyira nem realisztikus, hogy a fához érintem a fákját és nem gyullad fel. Még az mekkora lenne amúgy. Bele tudom dugni a fákját a földbe. Most ha itt lenne egy másik player, akkor... Ezt nem inkább hagyjuk. Oké. Akkor... De nézd meg milyen animáció van, mint ilyen Minecraft VR-ban lennék. De komolyan. Kezem az ilyen... Nagyon durva. Még látom a fejem. Úgyhogy a fejem alatti rész. Látom a köpenyem, úgyhogy... Ez még annyira nem logikus, de... Oda nézzetek! Most nem azt kell nézni, hogy mennyire szép, hanem azt, hogy mennyire laggol. Aki megtippeli jól, hogy milyen blokkon állok most, nem, akkor most. Hát gondolom mondjuk főn. Ja, hát ki gondolta volna. És várjatok. Még a kaják is, még ezek... Na, figyeljetek. A tettem mondjuk elég durván néz ki. Figyeljetek. Írjátok meg kommentbe, ha van ilyen kenyeretek. Írjátok meg kommentbe, ha van ilyen snowballotok. Írjátok meg kommentbe, ha van ilyen tojásotok. Azt olyan realisztikusan dobom el. Vagy az eredeti Spike-ban is így van. Ó, nézd, milyen jól néz ki, hogy a kezembe fogom. Hallod, mintha nem is a Minecraftban lennék. Ez nagyon sokat segít, hogy eltűnik ez a bár. Itt lent. Mert csak akkor jön elő, ha mozgatom. Viszont ha nem mozgatom,
Akkor de hát olyan, mintha nem is Minecraftban lennék. Nem tudom, várjál? Ja, mondjuk, várjál. Átmegyek Survivalbe. Survivalbe vagyok? Survival vagyok, de ott az életemet azt nem látom. Vagy azt is csak akkor látom, hogyha sebződök például. Azt nézem már meg. Aha. Ez milyen realisztikus. De hát így el tudom dobálni a tojásokat. Ja, de ilyenkor, várjál, figyeld, milyen realisztikusan. Wow! És így, hogy eltűnik a és még vér is van a játékban, na jó van. Ez óriási realisztikusság. Mondjuk ez kicsit bagos. Jó, a bárány az annyira nem sikerült jó, szóval a bárány az el is húzhat innen. Mondjuk nagyon laggoló. Na de guys, ilyen volt a realisztikus Minecraft. Hát én kevesebbre számítottam. Ez egy Minecraft modpack. Ez egy Minecraft modpack, ez nem egy külön játék. Én azt sem tudom, Minecraftban ilyen realisztikusságot, ilyen dolgot el lehet érni. Mondjuk kicsit bagos a játék, de ez nagyon realisztikus. És ez de rendes survival-özni is lehet vele. Mert látod az életedet, csak akkor, hogyha sebződsz. Jaj, amit mondjuk nem így kéne kipróbálni. Az éjséget azt nem tudom, hogy hogyan. Hogyha eszed? Ja. Rendes snowball, amivel fejbe kéne dobnom magam. Kérlek, ne égjek el már. Halló? Égési sérüléseket szenvedek játék. A mobok mondjuk nem néznek ki olyan realisztikusan. Vagyis, hogy a bárány az bagos, a tehén azt nem tudom. Na de akkor holnap jövök nektek egy... Mi? Szóval akkor holnap jövök nektek még egy videóval. Én... Milyen a csatornának? Szóval ő voltam. Ciao.